Sziasztok, én Nance23 vagyok, és együttjegyezni fogok valakivel, valakivel. Go! Hát írtam neki, hogy go. Hát let's go. Nem akarom szényeket kilőtni. Ja, menjünk le? Oksa. Easy Rider, öcsém. Ez az előbb vettem föl még egy videót. De gyökér vagy. Ennyi. Az előbb ugyanígy vettem fel egy videót. Ja, első videóm lesz, talán, nem biztos. Próbálok felvenni videókat, és megszavazni. Ez sose tud beleütni, mikor arany OP-t teszek. Jó, van még 20. Mi volt ez? Ezt láttál? Istenem, lőd le magad. Ja, és a csatornámon nem csak PvP lesz HG. Valami ilyeneket akarok, de lesz majd Cségó is. Unturned. Úgyhogy lesznek, gyere be. Ez igazából nem erőpotizik. De akkor most én is egyet beízhatok. Repülté! De ez mindig így mögém rep. Megint kopott. Én is koptam. Persze most kapcsolta be a hacket. Egyéb már OP-t. És nyertem. Hát, majdnem meghaltam. Grat. Kösz, ez vidi volt. Úgyhogy nagyon jó volt ez a PvP. És hát 3 perces. Na most ez első videóm nem olyan hosszú lenne, ez egy bejelentő videó. Igazából nem akarom, hogy hirtelen a nézőket akkor. Köszi szépen, nagyon szépen. Ez megy is fel YouTube-ra, szerintem ez egy rendes 1v1 volt. Nem sok perces, de nyertem, úgyhogy jó van. Úgyhogy minden. Remélem tetszett. Ma még azt hiszem akarok videót, de egyedül nem hiszem, hogy fel tudok tölteni. Gyökér! Most azt akarom, hogy megöljenek, de... nem. De lelökni tudtak csak. Jó van, na. Hát akkor sziasztok!